Azt mondják, hogy az innovációhoz dobozon kívüli gondolkodásra van szükség. Az általam létrehozott jótékonysági mozgalom azért innovatív, mert nem is voltam a dobozban. Én nem a szegény gyerekeken akartam segíteni. Én önmagamon akartam segíteni. Oké, hatásosan, praktikusan, de kezdetben tényleg csak az volt a célom, hogy a saját helyzetemet könnyítsem. Most, hogy kicsit letaszítottam magam az áldott jólélek piedesztájáról, kicsit jobb, és most már elmondhatom nektek azt, hogy miért vagyok itt. Azért jöttem, hogy megmutassam nektek, hogy bebizonyítsam, hogy az emberek csodálatosak. Ti, mi, a magyar emberek. A pesszimistának, a változtatásra nem képesnek általánosított magyar emberek számára nincs lehetetlen. 10 színpadra se férne el az a sok ezer ember, aki mély szegénységben élő gyerekek tömegének segített az elmúlt 3 évben. Róluk szól a történetem, ami velem kezdődött. Ez tény. Sok fejtörést és önfeltárást kért tőlem, hogy artikulálni tudjam saját magamnak is, hogy miért pont én kellettem ehhez, hogy elinduljon. Lett egy válaszom. Ez a paraszt logika. Ez vagyok én. A paraszt logika felpimpelve 1-2 diplomával, a nincs lehetetlen hitével, jó módban, az ország közepén, mert hogy máshonnan hozom. Vidéki lány vagyok, egy 15 000 fős kisvárosban nőttem föl, első generációs értelmiségiként. Magyarul olyan első diplomás a családban, aki még kavarta otthon a papájával a moslékot a malacnak, síszünetben takarmányos zsákon szánkózott a kunsági domboldalon, sokkal jobban csúszik, mint bármelyik szánkó, és minden nyarat a család büféjében dolgozott végig. Zsigeri szinten van bennem a ne pocsékolj gyerekem, abból főzz, ami van. Városi neve is van, Zero Waste koncepció. És hogyha belegondolok, valójában ez a logika, az abból főzz, ami van, hatja át az egész történetet, nem csak az indulást, ami így nézett ki. Íme az otthonom. Most, hogy kitárulkoztam már mindenhogy, talán az is látszik, hogy a paraszti örökségem elég szelektív. A háztartás, mosás, vasalás, pakolás nem tartozik az erősségeim és a kedvenceim közé sem. A kínok kínját tudom átélni egy ilyen őszi szanálás alkalmával, ami amúgy tök hihetetlen, hogy 2 különböző gyerek után mennyi cucc keletkezik évszakváltás idején. Ezt pakolgattam egyik sarokból a másikba. Mit csináljak vele? Ismerősek vittek el belőle, de még így is sok maradt. Az egyik sarokban mely ilyen műemlékké dermedt, és úgy kerülgettük, mi legyen vele. Ilyenkor merül fel ugye az adományozás gondolata. Furcsának tűnhet, de én sose voltam az adományozós alkat. Egyrészt szkeptikus voltam a nagy konténeres gyűjtésekkel kapcsolatban, szerettem volna tudni, hogy jó helyre kerül az adományom, meg fogják becsülni azt, és volt egy nagyon fontos szempontom. Ha adom, akkor gyerekeknek szeretném adni. Csak a gyerekeknek. Ekkor kaptam egy tuti tippet a lányom egykori bölcsisnéniétől, akire azóta is mindenre számíthatok. Azt mondta, hogy vigyem el egy HHH-s oviba. Olyan oviba, ahol halmozottan hátrányos helyzetű gyerekeket nevelnek. Értettem a kifejezést, de nem tudtam, hogy pontosan mit jelent. Felhívtam hát egy HHH-s ovit. Meg még egyet, meg még egyet. És ekkor indultam el a lejtőn. Olyanokat hallottam, amiket nem akartam hallani. Mert hogy hiába voltak ezek az óvónők földrajzilag nagy távolságra egymástól, mindannyian ugyanazt mondták. Azt, hogy a gyerekek télen hóban, fagyban, vászoncipőben, kabát nélkül járnak óvodába, gyalog, ahol életükben először találkoznak amúgy csapból folyó vízzel, éhesen érkeznek, ott tesznek először, és a nap végén utoljára uzsonnát.
beleszakadt a szívem, hisz ezek a gyerekek az enyémek is lehetnének. Ekkor volt 3 éves és 1,5 éves a kislányom. Mert hisz mind tudjuk, hogy a gyerekek semmiről sem tehetnek. Elküldtem a csomagomat az egyik HHH-s oviba. Nem elvittem, hanem elküldtem. Futárt hívtam, aki másnap pár ezer forintért jött, és elvitte az izmos 20 kilós adománycsomagomat úgy, hogy másnap már az oviban landolt. Semennyi időt, energiát nem kért tőlem ez a művelet, úgy, hogy az úti költség 10%-áért már az ország másik végében volt az én feleslegem. Nagyon boldog voltam. Felszabadult a lakás egy nagyon terhelt pontja, láttuk a falat, és segíthettem jól a gyerekeknek. Azt gondoltam, hogy a másik 2 óvinak, akikkel beszéltem, úgy szerzek az ismerőseim között támogatót, hogy interjút készítek velük, és portrét írok róluk, hogy akkor ők segítsék ezt a másik 2 óvit. Na igen, csak időközben kiderült, hogy nem 3 ilyen óvi van az országban, hanem 500. Hogy fogok én 500 óvit felhívni, portrét készíteni róluk, és támogatót vadászni nekik? Ekkor majdnem feladtam, de tettem még egy próbát is. Ekkor bizonyosodott be először, hogy mekkora szükség van erre a kezdeményezésre. Azt találtam ki, hogy űrlapra vezettem fel a kérdéseimet, és e-mailben küldöm el nekik. Elküldtem, és ők kitöltötték. Mind kitöltötték. A térképen a piros pöttyök azt jelölik, hogy hol van baj az országban. 520 hátrányos helyzetű gyerek történetét bízták rám azok az emberek, akiknek akár púp is lehetett volna a hátán egy plusz feladat, egy kitöltősdi. Mert ők tanítják meg hétről hétre újra és újra a gyereknek, hogy mit kell csinálni a csapból folyó vízzel, hogy kell használni a WC-t, mi az az evőeszköz. Már behordták az egész lakást az oviba, de még mindig minden követ megmozgatnak azért, hogy ezeknek a gyerekeknek legyen cipője, kabátja, esetleg karácsonyi ajándéka. Az összes történetet elolvastam. 520-at. Azóta van állkapocs gyulladásom. Ezért ez csak fogszorítva lehetett kibírni. Mert megőrülök, hogy egy 3 éves kisfiúhoz télen mentőt kell hívni, mert oviba menet, elfagyott a lába. 2019-es történet. Megőrülök, hogy Zsuzsika az oviba kerülésével kezd el megtanulni járni, mert 3 éves koráig egy kiságyban tartották. Megőrülök, hogy egy pár éves kisfiú nem megeszi az uzsonnáját, az ő aznapi utolsó étkezését, hanem a zsebébe szuszakolja, hogy hazavigye a kistesójának. Megőrülök, hogy gyerekek ezreit úgy emelik ki a családból, hogy reggel még az anyukája viszi be az oviba, délután pedig egy vadidegen jön érte és viszi el az ismeretlenbe. 4 történet az 520-ból. Valahogy fel kellett dolgoznom ezt a sok szörnyűséget, amit a gyerekekről megtudtam. És azt gondoltam, hogy úgy enyhíthetem ezt a fájdalmat, hogyha minél több embernek elmondom, ha minél több emberrel oszthatom meg ezt a terhet. És talán úgy segíthetek nekik, hogyha a hozzám hasonló anyáknak, akik otthon pakolgatják a feleslegüket, szólok, hogy hello, ide küld, mert itt kincset ér. Ezért elsősorban nem az emberek empátiájára szerettem volna hatni, hanem az önsegítésre mutattam egy megoldást, ami egy csapásra megoldja a zsúfolt lakás problémáját, pár ezer forintos ráfordítással, csodás jutalommal a végén gyerekeken segíthetnek. És az emberek értették az üzenetet, és jöttek. Kezdetben volt 30 örökbefogadó, majd 100, 1000, 2000. Ezek a pöttyök már a támogatók lakhelyét jelölik. Innen jöttek az emberek, és aztán túlnyúlt ez a határokon is. A világból rengetegen jöttek a gyerekek segítségére,
Japántól New Yorkig volt támogató, aki jelentkezett. 6700 emberrel kerülhettem kapcsolatba, akikre rábízhattam egy-egy ovi szívszaggató történetét. És hogyha belegondolunk abba, hogyha mindenki a szűkebb és a tágabb környezetében gyűjtött, akkor nem 10 000 bevonódásáról, hanem 100 000-ről beszélhetünk. Csodálatos. De tudjátok, hogy mi csodálatosabb ennél? Az, amit ezek az emberek csináltak. 1000 tonna adományt gyűjtöttek össze és szállítottak le ezekbe az intézményekbe. Van, aki családostul, a gyerekeivel együtt, valaki egyszeri adományként teherautónyi rakománnyal ment, de rengeteg barátság született pedagógus és támogató között, olyanok között, akik egyébként a büdös életben sem találkoztak volna egymással, most rendszeres kapcsolatban vannak, és fél évente, negyed évente érkeznek a csomagok. Töredéke ez a képösszállítás annak, amit én láthattam. 858 intézményt támogatnak így az emberek, mert már nem csak ovikról beszélünk. Megtaláltuk az utat a hátrányos helyzetű babákhoz, a gyerekházakon keresztül, az általános iskolásokhoz a tanodákon és a gyermekotthonokon keresztül segíthettünk a jó minőségű feleslegünkkel, és az anyaotthonokban pedig a családi feleslegünknek találhatjuk meg a helyét jól. És még nincs vége. Imádom, hogy nincs vége, mert sok emberrel kerültünk kapcsolatba, és sokan kaptak ugyanúgy fényt, mint én. Mert látták, hogy ez mennyire tiszta, és mennyire jól működő dolog. 250 cég vállalati formában szervezett és gyűjtött adományt ezeknek a gyerekeknek. Bútor, tartós élelmiszer, személyre szóló karácsonyi ajándék formájában, vagy kamionnyi tisztálkodószer formájában. Kamionnyi. Ilyen kamionból az elmúlt 3 évben 15 darab érkezett a gyerekekhez. 158.211 darab szappan, tusfürdő, sampon, mosópor, öblítő pakolt le a gyerekeknél közvetlenül. 150 millió forint értékben. Míg készültem erre az előadásra, megállapítottuk, hogy kicsit sokszor mondom el, hogy csodálatos. De hát mi a csodálatos, ha nem ez? Emberek, vállalatok számára segítség az, ha úgy segítenek, hogy továbbadják azt, ami nekik már nem kell. A legfontosabb számot még nem mondtam nektek, hogy hány gyerekhez értünk el, ilyen sokan, sok segítséggel. 47 000 hátrányos helyzetű kisember mindennapjaira voltunk hatással. Eddig. Mert minden gyerekre annyiszor kell kabátot adni, ahányszor nincs rajta. És a magyar szociológusok becslései szerint nem 47 000 hátrányos helyzetű gyerek él az országban, hanem 300 000, akik lehet pont rátok várnak. Köszönöm.